Sziasztok, én Levi vagyok, és ebben a videóban egy szervert szeretnék bemutatni, és itt van velem Need for Speed, tulaj. Sziasztok! Na, és azt a rohadt, várjatok. Na, és most veszük harmadjára ezt a vidit. Igen, de az elején az volt, hogy nem valamit nem indítottál, vagy leállítottál a videót, a másodjára az volt, hogy kihúzta a mikrofonját. Harmadjára meg Úgyhogy az volt, hogy, ja. Nem, másodjára az volt, hogy megnézted, hogy nem voltak a jumpok. Véletlenül. igen, mert amikor vettük az egyiket, vagy hát elkezdtük venni, akkor meg észrevettem, hogy 2 szigetnél nincs ott a jump, úgyhogy mondtam, még mielőtt elkezdenék a videót, ott gyorsan visszapótlom. Hát eredetileg most Sky PvP másodikról, vagy Sky PvP 2-ről kezdtük. Hát szerintem ez a map jobban néz ki, mint az 1. Hát a kedvencem falu. Spawn is jó. Igen, kedvencem az falu, persze én csináltam egyedül, de ezt most viccet félretéve. Annyiban segített nekem Viktorka Craft, az egyik tulaj, hogy fákkal teleraktuk még a szigetet, hogy az a hegyes alja meglegyen. És ja, úgyhogy És előbb itt folyt egy 1v1, ami mind a kettőt kicsaptam, na mindegy. és annyit mondanék, hogy ebbe a toronyba majd, amit néz Kratox, ebben nézzetek be, mert megéri abba benézni. Meg az, igen, ebbe, ami nálok most, meg az én skinembe is érdemes benézni, mert ott vannak érdekes dolgok. És egy valamit szeretnék csak bemutatni, az nem más, mint az XP, mert az olyan helyen van, amit nem fogtok megtalálni. Hát köves kamerás bácsikó, itt le kell ugranotok, ide. Hát itt vagy Speed 2, vagy Fire Resistance kell, mert ezt átugrani nem lehet, de itt van. Egyébként egyesével ki tudjátok venni. Ide csináltuk meg. Sky 2-re, Sky 1-en meg olyan helyen van, amit ki lehet találni. Ez egy kis hiba. Úgyhogy meg föl, látjátok, azért párot meghirdettük, meg ilyenek. Igen, most annyit mondanák, hogy aki nem rangos, az így elmond a neveket. Most fenn van Legenda 1, 2, 3, 4, az egyedik, Mestered Zone, Skype 1001, Denes Akos, Fimi 2005. Tehát így 5 játékos van most fönn, a legtöbb az egymás után 20 volt, és még Neo Light is fenn volt egyszer a szerverem. Ez így tényleg igaz, de majd reméljük máskor is feljön, de fenn volt egy fél órát, aztán kicsit játszadozott. Szerintem akkor nézzük is tovább az iránytűvel, mivel spawnon van iránytű, ott tudtok venni. Először menjünk szerintem sima Sky PvP-re. És hol a Sky PvP 2? Csak kérdezem az iránytűbe. A Sky PvP 2 iránytűben nem lesz, ahhoz csak warppal jutok el, mivel az iránytűnél nem lenne megoldva szimmetrikusan a dolog. Sky PvP 2. És itt De nem úgy értem Sky 1, tehát iránytűből. Jó, itt vagyunk iránytűből Sky PvP 1. Hát Sky 1-ről így annyit mondanak, hogy ez a map már teljesen kész. Sky 2-n még lesznek újítások, több bázis például, de neked most ki van kapcsolva a chat? F1-be megyek mindig. Oké, jó, akkor nem látod a chaten lévő szöveget, okés. Hát igen, ez a Creeper nem a legjobban sikerült, de szerintem jól néz attól még ki. És itt is pár dolgot mondanák pár szigetről. Hol vagy? Én itt vagyok a cukorka fölött most. Ott látok egy Kratoxot. Gyere! Annyit mondanák nektek, hogy ebbe a piramisba egyrészt érdekes benézni, vagy érdemes, megéri ide benézni, ebbe. Benézek, csak és mutatom meg mi van itt. Len van, de full ott lent? csak full lent, igen, de ott úgy lehet, hogy csákánnyal kell, tehát ott van azt hiszem free csákány, vagy nincs. Megnézzük. Aha, nem, itt nincs, itt, hoppá. És ki? Jó, akkor ne nézz ide. Akkor ne nézz ide, akkor most felírom a táv. Jó, de azért ezt az egyet megmutatjuk, na. Jó. Nem már, nem tudom mi annak az ideje. Szóval 3.11, aha. De akik már tudják az idéket, azok már tudják. Itt csak úgy lehet kiszedni. Igen, itt csak úgy lehet kiszedni, hogy Iron Pickaxe. kiütitek. Igen, de az lesz a mapon elrejtve free-be. Tehát $500 egyébként a diaszett minden egyes. Hol lehet rangot venni? Majd elmondjuk! Igen, az volt. Mindegy. Akkor gyere szerintem Kids PvP-re, mert Sky PvP-t letudtuk. Sky PvP. De várj, megmutatom még a mappot így gyorsan. Hékás, várja. Ilyen kis jungle, ez nagyon jó lett.
Még ne gyere egy kicsit? Most jöhetsz. Hát szerintem nagyon jól lett ez a Sky PvP mod, úgyhogy menjünk most a Kit PvP-re. Kit PvP. És itt van egyetlen egy személy, aki most videózik. Kratox, gyere ide. És lemegy az idiótája. Szia. Itt van itt egy személy, akivel lehet szelfizni, ha akartok. Nyugodtan szelfizhettek vele. Kell az ő engedélyem is hozzá. Igen, de meg velem is szelfizzetek, ha már Kratoxon szelfiztek. Craft az hol van, what? Terem PC. De... Így. Viktor Craft az azért nincs ki, mert ez itt a warp. Na mindegy, ezt nem tudom ki rakta, ezt Sorry. Nike HD rakta ide. Tormi, na gyere le! Tudtok venni free fakardot, illetve free almát. És ajánlom, hogy nézzetek be a Moja templomba, illetve azt a nagy jumpot jumpoljátok végig. És egy szorítót bemutatnák nektek, az ez, mondjuk itt pókálok odád beélni, és egy picit szaggatni fogtok a bacon miatt, de legalábbis így mi néha szaggatunk itt. Hát én nem szaggatok, de mindegy. Jó. És egy hely van még, az enchantolót bemutatnám, itt egy nagy encsű. Ez. Itt van nagy feje. Igen, és ha ide bementek, akkor nézzetek be majd abba a kis fönti házba, Kratox, ne nézzél be. Ne nézz be! Egyébként ott van PvP-seknek a helye. Úgyhogy akkor mehetünk is tovább, szerintem Pro PvP, na ez hamarosan meg fog újulni NPC falura. A map, szerintem most videó után elkezdjük újítani. NPC falura lesz átszerkesztve ez a pálya. Hát ez most elég pici, egy kis erdő, vagy hát hiszem 3 vagy 4 chunk lett kiillesztve. De nézzük meg a spawn, gyere. Hát a spawn egyébként a legkreatívabb, hát itt van szinte most a legtöbb ember. Itt van Denekos is. Itt van... Várjál, várjál. Itt valaki nagyon hülyéskedett a karakterekkel, mert Live Dark az nem is ember volt itt ilyen szempontból, de viszont Denes... Majd itt mutok valamit videóban elmondom. Volt egy a Live Dark, ugye a random videós, 10 feliratkozó, na mindegy. Ő is igizik, és egyszer skype-oltam vele, és emlékszel, amikor engem összevesztünk, és egyszer kibannoltál azért, mert megöltem véletlenül a lovadat. Aha. Na mindegy, azóta már kibékültünk, na mindegy, és utána a Live Dark ugye mondta, hogy akar helper építész lenni, utána átadtátok helpernek, és utána meg már azt mondta, hogy szar a szerver, meg elkezdett neked így nyali, meg izélni, hogy Need for Speed milyen... Kirombol, RTP. Ki ez a Skype gyerek? Hol? Mit csinálsz, te hülye? Ez persze, ez nem lett levédve. Ó, de hülyék vagyunk. Ugye levédjük. És kicsit kiütött a bacont. De minek? Jó, hát akkor legyen Kratox itt egy vágás. Jó, egy vágás mielőtt még levédjük. Na itt is lennénk, csak mi az? Levédtük, és köszönjük azoknak az adminoknak, akik elcseszték itt a rangosokat, na mindegy. Na, és gyere ide, Kratox. Egyébként itt egy kicsit szélbombázták a helyet, tehát elkezdték bontani az egészet, és szinte minden karaktert elkezdtek a földbe ejteni, tehát úgyhogy leestünk. Igen. Semmiben. De megcsináltuk. Elcsináltuk, le van védve, no PvP-re is, úgyhogy akkor ennyit. bemutatom az alapkiteket, csak az alapokat. Első 3 kit egyébként az alap. Egy ilyen cuccokat ad fakar. És annyit elmondanék, hogy majd... Igen? Hogy majd ki lesz... Várjál, vedd egy fakardot és egy bőrszettet, ugye mondnak még valamit, a per, kit, farkas. Na, az add egy fakardot és egy fehérre festett bőrszettet és egy zsoldost megmutatok. Nézd ide! És egy egyes bőrszettet. Ezt ti nem tudjátok csinálni, az iránytűvel, ezt csak OP-k tudják. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel. Gyere már le. Várjál! Én is lejövök. Akkor én is F5-be, hogy menet legyek. Sziasztok!